Sziasztok, én Dr. Octopus vagyok, és ez egy csatorna kezdésnek mondható videó lesz. Na, hát akkor menjünk is be. Automata fal és világításrendszer. Így néz ki maga a ház. Egy command blokkos, redstone-os ilyen cucc. Egy kombináció zár van rögtön előttünk bejutáshoz. Én gombokkal oldottam meg, karakkal úgy könnyebb valamivel. Így néz ki. Most nem olyan nagy rendszer. Még lent van pár cucc. De ezt már nem mutatom. Ez itt nincs semmi, ez itt dísznek van csak. És ott van két pressure plate. Bejövünk. Erre rálépünk. Jó, ez van, amikor így bebuggol. Itt ilyen kis díszítésnek mondhatni, ilyen szekrény, polc, féleség. Na, oké. Itt a világítás. Jön a világítás. És el is érkeztünk a közepébe, központba. Itt az ablak, és itt a redő. Így néz ki. Oké, menjünk is tovább. Itt a világítás. Ez éjjel szükséges inkább. Na hát akkor kandallni a pisztont. Ez szeretnétek minden egyes rendszert, mint külön videóban megmutatok. Ez itt a lépcső, nem szolgál semmi, csak ilyen dísz. Akkor víz. Így működik. De egyébként lehet úgy is, hogy ezt csak is simán lehúzom, de én itt túl komplikálom a dolgokat, úgyhogy nem így lett. Oké, mozi marad utoljára. Itt van a világítást kezelő rendszer. Ja, kb. Mondhatni rendszernek. Egy napkollektor vagy napérzékelő, kimenő jelek, jelfordítók és kész. Ilyen innen kapja a fényt, azért van itt ilyen luk, úgyhogy ha esne az eső, akkor beesik. Hát menjünk is tovább. Elérkezünk a konyhába. Hát ezt tudom, nem lett úgy. Mondjuk rá, így ez a része még. Ide világítást nem tettem, ugyanis a redőnyök megakadályozták. Ilyen ez a kis világítás. Oké. Redőny. Akkor. Igen, vannak ilyen. Van pár helyen ilyen alap. Nem is alap, hanem folyamatos ablak. Vagy üveg. Ja. Akkor. Vissza. Világítás nem kell. Ilyen kis ebédlőasztal, ide alájuk csak redstone blokkot tettem. Kiírta nekünk, hogy eljött az este és a lámpák felkapcsolódnak. Ott van. El is kapott egy lag. Na oké, akkor ez itt ennyi. Ja, itt van egy ilyen kis mosogató. Elmosogattuk az edényeket, akkor ide bebízunk pakolni. Milyen a hűtő. Jó. Menjünk is tovább. Az olyan medence féleség, ezt nem komplikáltam túl. Egy automata farm. Na mindegy is, menjünk is le. Lemegyünk, eltűnünk ebből. Leugrunk.
Ott az a rendszerhez tartozik, és azért van ott. Ezt meghúzzuk, akkor megy. Ez a visszateleportáló, szóval hogy fönt leszünk. Ez az ajtó, amit nem csuktam be, most én még csuktam be. Ilyen kis ajtóféleség. Igen, ott látszódik a redstone. Ezt tudatjuk. Hoppá. Akkor leszek. És elérkeztünk egy enchant szobához. Igen, ott a piszton már rögtön be is villanik. Ezt nem tudtam, hogy elrejteni. De lehetett volna, de az úgy nem lett volna praktikus. Ilyen, így oldottam meg, mindjárt fogok is pár gyémántgardot. Ez 12 szintig van. Ez 10, nem, ez 22, nem, 4 sújtás. Itt a harmadik, ez ugye el van rejtve úgy oda, és ez 30-as szint. Igen, ennyi ez az enchantos, a sima sticky pisztonokkal van megoldva, úgyhogy nem nagy cucc az itten. Úgy volt, hogy 4-es lesz, de nem. Oké. Menjünk is le. Ott egy kard. Igen, létre. Bezárjuk magunk fölött, nincs sok értelme. Így itt lemegyünk. És vár minket egy ilyen titkos tartalék hely. Ott vannak alul chestek, ülő. Ugyanaz a dizájn, amit fent használtam. Hát mindegy, menjünk is fel. Ugyanis a mozit még kihagytam. Így. Igen, csak most a koordinátor nem lett pontosan beírva. Nem is. Mozi az marad. Megyünk a állítását. Igen, most fejeztem be, amikor na, automata farm. Meghúzzuk a kart. Ott egy creeper. Lemegy. Vissza. Igen, ott van ilyen kis a probléma, ugyanis ott a víz. És nem tudtam, hogy megoldani, úgyhogy nem menjen rá. Ha bírtam volna még irányítani a fél blokkot, de akkor még ennyire sem megy. Oké, így itt lejön. Belemegy a töltsérekbe, és ide adagolja neki. Ennyi, körülbelül. És akkor menjünk is a mozikhoz. Az leállítás gomb, és ez az elindítás. És megy is a film. Ez így most ilyen egyszerűbb, ilyen ott egy fa, és van egy kis mókus féleség, ki szépen lassan közeledik a fához, és megörül, mert odaengedte. Úgyhogy ez ilyen. A leállításnál mindig itt fogja az utolsónál megállítani. Na most ott is volt, akkor megint elindítom. Már megint ott volt. Már megint ott volt. Akkor még egyszer. Na úgy. Jó, mindegy. Szóval a lényeg, hogy ott állítsam a legvégén. Utolsó próbálkozás. Igen, most sikerült. Igen, ennyi a mozi. Meg is mutatom az elektronikáját. Még ennyi. Command blokkok. Ennyi. Ja, igen. Fal.
most már nem fog bezárulni, mert reggel van. Hát mindegy is. Ez az én nyitó, vagy csatorna nyitó videóm. Hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot. Én Dr. Octopus